Próbáld ki a töröd zsírkréta trükköt. Ismerős az a kép, hogy a gyermeked ökköllel markolja a ceruzát, és hiába javítod ki, pár perc után elfárad a keze, és inkább elmegy az asztaltól. Nagyon sok anyuka írja nekem, hogy a gyermeke emiatt hamar feladja a rajzolást, és egyébként én is ezt tapasztaltam. Fontos tudnod, hogy nem rontottál el semmit, egyszerűen az ujjai még keresik a biztos fogást. 15 éve tanítok gyerekeket rajzolni, és anyukaként is tudom, hogy a küzdelem helyett okos eszközválasztásra van szükség. Próbáld ki a töröd zsírkréta trükköt. Adj a kezébe egészen rövid krétát, ez fizikailag képtelenség ököllel fogni, így ösztönösen átvált a helyes, csippentő fogásra, erőltetés nélkül. Ha szeretnéd megismerni a teljes módszeremet, amivel játékká teszem az írás előkészítés, kattints a linkre és tarts velünk a Zozi világba!